Miért nem bannoljátok már ki? A gyereket, hát csaló! Az MKKP csaló, basszátok meg, úgy pörög, mint a vaddisznó. Majd ezek itt CT-kezni, és akkor látjátok. Itt van-e? Itt van-e? Itt pörög. Úgy pörög, hogy meg se áll, bazd meg. Ezt kéne kibannolni, bazd meg. Hát, ilyen te meg tudsz állni. Ne pörögj. Most így megáll. Bannoljátok már ki. Ti föl cheated, bazd meg, most frissíti. Az INT nem csítem, mert hogyha ennyire forogna, akkor hogyha ezt kell, akkor rárántana a fejére, te. Igen, csak most nincs a gép előtt a gyerek. Tudom, de nekem is volt olyan csítem, hogy rárántott a fejre, és nem kellett semmit nyomni. Igen, ilyen cheated volt. Na, akkor őt bannoljátok. Ilyen cheated volt. Jó, csak a másik gépet. Igen.